anyád, ez sokkal jobban veszi a videót. Ez a másik gyönyörség a lapot. Látod, a tiéd az laggol, az enyém az így megy. Anyás! Figyelj, az enyém az nem lag. Szerintem kalibrálni kéne. Anyás! Ezt lehet kalibrálni. Aha. Az geci nagy volt, kicsit belaggolt. Kalibrálsz? Miért nem kalibrálod? Ha, ügyes. Osztom egyre, szelejátszóban izé. Olyan van, Ott csöpög a víz. Ott. A szősz is bement oda és elkezdett égni, akkor meg a zavar. de és minek azt ott eloltott? Ja, mi meg ott eloltottuk. Homokkal. Kapartuk rá a homokkal. De addig az úgy gyulladt, de a nagyját. Igen, mert a szalajék elakadták, ugye ez a szősz, ez bement oda és a zavar meggyulladt. Ott is gyulladt. De tudod azért, hogy ez mennyi pénzt lesz neki? Kurva sok. De itt csak a zavar gyulladt meg. De akkor is kihívták a mentőt. Akkor is kihívták a tűzoltókat. Az mondjuk igaz. És Mi az van, is Bazsi? pénz. Bazsi? Szia. Adsz egy pacsit? Várjál. Ügyes. De... Dick Zsabó. Kérem, nyilatkozzon! De hallod a videón, már nagyon laggolám. Megkérdezem tényleg, hogy nyilatkozik-e? Az még füst. De most komolyan megkérdezem, hogy nyilatkozik-e a Szergej? Szősz meggyújtották, azt így elkapta a zavar. Erről mi a véleményed? Te is fölvettél? Szia! Hol gyújtották meg? Hát itt a szősz, és vagy ott is. Nem tudom, én csak annyit látom, hogy itt elkezdett égni. Nyilatkozol? Nem! Hülye! Várjál, kell egy... Jó, figyelj, 2 megapixeles kamerához. Nyilatkozik? Kajakra. Nyilatkozik? Hé, Regi, ide gyere! Nyilatkozol? Nem De kell! mi az, hogy kattunk? Ez YouTube gyanús. Román, te nekem, te nem. Hülye, ő itt látja. De neki tudod, hogy az mennyi lesz, hogy látja egyszer. De majd átküldöm a videót, jó? Basi. Ez együtt, hát ez hol megy? Hát mi vagy végig, ahol füstölt neked? Hé, de azt mi oltottuk el, látod? Azt. Itt. Ezt itt, ezt mi kapartuk rá. Hát jó, de nem sokáig. Mi megfogtuk és így rárúgtam a homokot. Még mindig izét veszed a felvételt. Ja. Okay, Már kicsit jobban laggol, mert... YouTube gyanús. Vagy Facebook. Nem, YouTube. Facebook onnan úgyis átmegy YouTube-ra. De Amazokat videót hozzá. Majd oszd meg! Fölrakom, hogy tűz volt Kiskolason. Nekem linket be chatbe. De hülye, nem Facebookozhatok! Ja. Majd átküldöd, azt majd fölteszem. Nem, majd te fölteszed és megosztod. Azért mondom, te hülye, át kell küldened a videót, én fölteszem. Nem kell, majd én fölteszem, te meg megosztod Facebookon. Nem tudod, hogy kell? De tudom, csak akkor olyan címet adjál neki, amit el is fogadnak. Olyan bármit elfogadnak, azt mondom, hogy szex videó, azt is. Csak azt lehet, hogy letörülik. Dehogy, hülye, mikor pornó is. Ja. Nincsen! Azt hiszem nem írtam be. YouTube-on? Aha, azt hiszem nem írtam be. Mi? Ez mit mondom, vagy 18-os. Ennyi. Csak ne a piros 18-as karika, ma az zene. Ja, igen. És még mindig megy. Anyára föl vannak akasztva a ruhák.
Anyád! Kicsit csöpög. Figyeld. Most. Hoppá, jön erre is. Ezek szórakoznak. Itt szám YouTube-ra lakom. Csak az neki kell vágni, mert a Gergő mondta, hogy két információt a... Hogy így kell Tényleg úgy van, ez így hogy néztek, hogy ez szalajék. Hát mert így gyújtogattak, láttam. És hát azt láttam, hogy itt basszák a füstöt. De azt megkezdjük, mit fogunk majd mondani. Most nem nyomják. Mi? Ők gyújtogattak és ők hívták fel a tűzoltókat. Na, megyek. Ez jó volt, és azon mutatok, akkor mindig megy föl. Ezt nem látta senki. Nézzék meg ezt a lábújközös papucs, komolyan, ez olyan drága. Drága, 500 forint. Majd kicenzúrázzuk, jó? Bár nem értek a cenzúrázáshoz, de azért nyilatkozik. Új lakó. Új lakó. Most költözött be. Milyen az új ház? Egy kicsit égő? Szellőző. Egy kicsit égő az új házba lakni, mi? Elfér mellette. Dacia. De hát az mellette tízváros. Elfér igaz, de... Elfér ott van. Itt a télapó. Dig Dacia-ja Jári van. Bikulak. Nem is tudtam, hogy Dacia-ja van. Én azt hittem legalább valami jó autó. Azt hittem valami jó autója. Dacia Duster. Biztos, hogy azt kérte karácsonyra. Jézuskám, most söröztek, azt fogadtak, mi? Fogadtak a Jézussal. Nyilatkozik. Nem. Nem már. Jó. Ön mit mond a tűzről? Meleg? Meleg. Világít a sötétbe. Kicsit ferde Lemasít. hajlamú. Mint te. Ezután öld már meg a számod, meg kéri a... 0 20 61 448. Ó, bazd meg, ez most miért kellett? 48, igen. Mi? Nem, 400. Így. Nem. Töröd ki. 400. Dani, 48. Dani, Igen. jó lesz Ennyi? a választét. De van másik. Van, figyeld, várjál. Ön mit mond a tűzről? Vagy hát mi nem nyilatkozik? Hát basszus Nem. meg az anyja. Nem ez. IMG-a. Figyelj. Küldök. Jézusom. Ez mi a shit? Komolyan én szarokat. Ez olyan, mint a... Mennyivel kezdek? 10. 10 ér. Apa ott az Ezt nem emlékezett küldje, szamár. ne küldje már. Zinde. Rock. Cool. De nem te vernék, nem? Mi? Nem te vernie. Ez ugyanaz. Nézzél meg milyen szar, hát komolyan ez bazd meg, eladjuk az Akkor ugyanolyan. Nem mindegy. Hát nem. Ez fehér, hülye gyerek. Az A övé legjobb- meg szürke, de Az jobban nem néz. ugyanaz, jól A néz. tifi. Na, hány megapixeles te fasz? 2 megapixel. 2! Ahhoz képest elég jó képet csinál. Jaj, ilyet tük, ez kurva jó tényleg. Hát az A videó. Az videó. Nézd meg, hogy nekem hogy mozog a videó. Nekem kicsit És nincs is szakad. benne memóriakártya, mert a Megória. memóriakártya, mert a Nokia-sat raktam bele, a Nokia memóriakártyát, és izé. De amúgy azt Most vége van a videónak, várjál, ne legyen vége. Döntsétek el. Ez az. Vége legyen, vége legyen? Vége Az csak egy legyen? márka. Az nincs meg. Vége legyen? Kérdeztem újra. Ugye, ez Facebookon lesz. Vége legyen? Vége! Facebookon lesz. Szereplők.